Jó reggelt kívánok, itt vagyunk a Szentlélek téren, igen, eléggé kócos vagyok. Nagyon siettem korán reggel, hogy eljöjjek, hiszen tegnap a videóban ígértem nektek, hogy elkapunk egy klasszikus Tátrát, egy T5C5-öt, amiből már nagyon kevés van, összesen ugye 18 darab, és mindegyik itt jár az 1-es A vonalon, 9 óráig bezárólag, tehát értem én a munkásoknak, illetve akik iskolába mennek, nagyon jó, viszont napközben nem lehet velük utazni, meg nem lehet velük találkozni, úgyhogy eljöttem ide, és készíteni fogok róla egy-két felvételt, majd aztán foglalkozni fogunk más témákkal is. Tartsatok velem! Na, megvártuk, még ez az iszonyatos nagy tömeg elmegy a gilisztával, és szerintem mi vagyunk az egyedüli hülyék, akik arra várunk, hogy jöjjön a régi villamos. Úgyhogy mindjárt jöttek az emberek, hogy felférjenek arra, pedig itt van a fenekébe a másik. De ez ugye kocsi színbe megy, viszik vissza a Hungáriába a 2109-est, úgyhogy nem csak Tátrák állnak ki a csúcsidő után, hanem kaffok is, és a miénk az utolsó 1-es A, így 8 óra 45 perckor, klasszik Tátra 4054-es. Ezzel fogunk utazni, csak az a baj, megtelt közben újra a megálló, és sokan vagyunk. Hogy itt az új kapaszkodó, és megvan még a nagyon régi gyerekkoromból, akkor még nem ezek voltak, ezek a hirdető táblások, hanem ez a klasszikus, ami csak kapaszkodásra való volt. Hatalmas élmény. Én nagyon szerettem ezeket a villamos, már az idő megviselte, kicsit kopott. Már nagyon sokan megfogdosták az elmúlt 40 évben ezt a kapaszkodót. Igen, nagyon régi sebességmérő. Ugye nem úgy, mint a K-Tátrában, ahol már ilyen fedélzeti számítógép van, még minden manuális. Úgyhogy igazi kuriózum, ez fog így eltűnni. Természetesen a régi indításjelző, imádom. Mert ugye ennek még nem annyira finom a ajtócsukása. Nagyon régi elektromos szekrény, még favoritású. Fehér kapaszkodók, és ilyen 43-22-es van előttünk. Igazán retro benne az a barna ülések. És egy korszerűs, tehát megy éppen a kocsi színbe. Egyébként a motor hangján is hallatszik, hogy ez még a régi Tátra, ez nem a korszerűs tett. Ezeknek még volt hangja. Nem ilyen lágy volt. És most fogunk leszállni. Csak nincs leszállásjelző, úgyhogy minden megállóban megáll, és mindenhol ajtót nyit. Láthatjátok is, hogy oldalt nincs felszállás jelző, hanem mindenhol megáll. Megnézzük, hogy ki halad. És kitátráztuk magunkat. Közben pedig már itt vagyunk a Mexikói út végállomásnál, és el fogunk látogatni a Bosnyák térre. Megnézzük, hogy hol tart a Zugló városközpont építés, hiszen tegnap arra fele mentem a 62A-val, mikor az Őrsvezér térig közlekedtem, és észrevettem, hogy már az új buszmegállókat építik a buszkoridorban, úgyhogy kis körbetekintő lesz, aztán megyünk át Budára. Közben
vettem magamnak egy kis frissítőt, hogyha már nem nézek ki jól, akkor legalább felébredt legyek. Láthatjátok előttünk a 1507-es Hannoverit, ami, elárulom nektek, nem TV6000, hanem 6100-as. Különbséget nem lehet észrevenni a két villamos között. Egyébként nagyjából ugyanúgy néz ki. Onnan megtudhatjuk, hogy ez 6100-as, nem 6000-es. Az a pályaszám. Valószínűleg belőle is szuperbanán lesz valamikor. Tehát fel lesz újítva és fix lépcsős lesz, mert ő egész jó állapotban van. És ugye általában 6100-asok nem lesznek leselejtezve tudtommal, hanem ugye azokat kezdték el elsősorban átépíteni. Ugye ilyen volt a 1606-os is, ami szintén a 6100-asokhoz tartozik. Na de csak ennyit mutattam a 6100-asról, mert nekünk nem ez kell, 69-es vonal, hanem 3-assal megyünk tovább. Ja, ezek az új kaffok, hogyha olyan büdös van, hogy nem lehet megmaradni, szokásos 3-as villamos szag. Nem tudom, a körúti villamosok a legrosszabbak Budapesten. Az 1-es, a 3-as, meg a 4-es, 6-os. Tehát ennél még egy 28-as villamos is kulturáltabb. Olyan szagok terjengenek, hát nyilván, mert hogy mondjam, fedél nélkül maradt utastársaink az ilyen hosszú járatokat szeretik. És nincs is baj, és szociálisan én nem bántom őket, mert értem én, hogy rászorulnak. Csak nem a fizető utasok kárára tegyék ezt. Legetett Szamár, pont itt van a 1606-os szuperbanán. Most érkezett be, a 3-as vonalon közlekedik. Hát igen, így fog kinézni a előbb bemutatott is valamikor egyszer a jövő. Közben már itt vagyunk a Bosnyák téren, ugye a jövőbeli Zuglóváros központnál, ahol elég nagy a felfordulás. Mobilkerítések tömkelege van itt, és nagyon nehezen lehet gyalogosan közlekedni. Viszont amit látunk már, hogy telepítve vannak a vadonatúj oszlopok, ugye amit annó meg is írtak nekem, hogy oda, mit mondtam akkor, hogy csatornázás lesz, nem? Sokan megírták, hogy új oszlopok lesznek, hiszen itt régebben csak ki volt feszítve a kábel, és azon lógtak a lámpatestek, mint ahogy látjátok, most is még megvannak, és helyette ezek az új oszlopok lesznek, és új megvilágítást kap az egész tér, úgyhogy ezeket már ide telepítették, viszont ide még a járdát nem csinálták meg. Azért nehéz közlekedni, mert hát nincsen járdasziget, ahol meg lehetne állni, viszont nem is baj, mert mi és pont megállunk ide, és megmutatom nektek, hogy ott velünk szembe, oda épülnek majd a peronok az új busz megállóhoz. Erre rá is zoomolok egy kicsikét, hogy jobban lássátok. Bejebb nem mászok, mert építés terület, és itt dolgoznak aktívan a srácok. Nem akarom őket zavarni. Itt látjátok, ilyen magasított normál peron lesz. Látjátok, hogy ott is kotornak, építkeznek, csinálják a jobbra kanyarodó sávot. Ugye azt egy kicsikét átalakítják, hiszen az oszlopokhoz kell igazítani az egészet. Mert az oszlopoknak fix helyük van, és úgy kell átalakítani, hogy a két oszlop között haladjon a közúti forgalom, és ott is ilyen mobil kerítés van, tehát nem lehet nagyon biztonságosan megállni. Illetve a 7-es busz megállója is eltűnt, és gondolom hátrébb került. Törik fel a betont folyamatosan, és az aszfaltot törik fel, és valószínűleg oda már nem fog visszakerülni a megállóhely, hiszen ott lesz majd középen, ahogy láthatjuk. És egyébként azoknak üzenem, akik azt mondják, hogy ne videózzunk, hogy ide nincs kiírva, itt a építési szabályzat, hogy belépni nem szabad, belépni nem lépünk be, illetve olyat nem látok, hogy nem lehet videózni. Ha bárki belekötne, azoknak üzenem, hogy akkor írják ki, hogy nem szabad videózni. Addig meg filmezzünk. Került a 7-es buszoknak a megállója a régi 124-eshez, viszont itt azzal a kellemetlenséggel találkoznak, hogy nagyon nehezen tud beállni két autóbusz egymás mögé, és hát az utasoknak is jóval többet kell sétálni a villamosokhoz, tehát legyen ez a legkisebb kellemetlenség.
hívből már látszódik, hogy gyakorlatilag a város felé is a koridorban fognak közlekedni a buszok, hiszen ez nálam kérdés volt, hogy azok most ki fognak-e jönni ide a szélére, hiszen ott maradt az ütköző bakja a kihúzó vágánynak, de nem. Amit látszik a szegélyből, hogy egy kicsikét eltolják, tehát sávelhúzással pont a bak mellett fog elmenni, kikerüli a bakot, és ott lesz kialakítva majd a megálló. Láthatjuk, hogy itt a leendő buszkoridorban parkolnak a autók, amik ugye az építkezőknek a járművei, és ott van előttünk a 133E, ami éppen lejön a buszkoridorról ideiglenesen, és a eredeti útvonalán közlekedik tovább, majd jön egy 277-es is. Végre elkezdték itt a régi járdát is átalakítani, és ilyen új szegélyek lesznek, patkák, úgyhogy meg lesz az is csinálva, csak nehéz dolguk van, hiszen a kocsikijárókban nem dolgozhatnak, legalábbis egyeztetni kell a lakókkal. Jön az újabb buszkonvoj. Láthatjátok, hogy egy daruval emelik be az újabb elemeket. Lassan és megfontoltan csinálják, hiszen az ablaküvegen nem lenne jó, ha bemenne. Profik, az biztos. Ezt nem felemelik, hanem leemelik a tetőről. Milyen érdekes. A tetőről emelik lefelé. Hát ugye fentről jött, úgyhogy érdekes, hogy akkor fent tárolják a tetőn ezeket az elemeket. Látjátok, onnan hiányzik oldalt, oda fog majd beépülni, ott állnak a kosárban, és segítik majd a darus munkáját. Hát ezt megnézzük mindenképpen. Meg is fogta az elemet, segítik behúzni a helyére, és majd rögzítik. Amint látjátok, ilyen sinek vannak, és a sinre fogják ráerősíteni. Na gyerekek, nem csak a közlekedéssel, hanem az építészettel is foglalkozunk, akit érdekel az ilyen tematika. Nem mindennapi látvány. Mármint aki nem dolgozik ebben, annak nem mindennapi látvány. Na már a helyén is van, már csak be kell csúsztatni, és felül is van a galéria szinten. Nem tudom, hogy hanyadik emelet, egy másik fickó, aki meg felülről próbálja beigazítani, az árbócos kosárból pedig alulról próbálják ráigazítani. Úgyhogy szépen lassan itt készen vannak az épületek. És közben a helyére került az elem is. Itt vannak előttünk a megállóhoz majd a jövőben felhasznált szegélyek feldepózva. És itt 110-es busz kanyarodik be az új útvonalon. Elég nagy itt a káosz, pedig nem vettek el sávokat. Nagyjából ugyanannyi sávon haladnak az autósok, mint eddig, meg a buszok is. Tehát irányonként egy-egy sávon. Aztán mégis nagy a felfordulás és a dudálás. Hát ez az. Értem, hogy a hídnak a izéről is beszámolok, és nézzétek meg, itt vannak már a hídfők épülnek. Úgyhogy készül a kiszélesítés. Már gyakorlatilag betonozásra készülnek, tehát már beemelték ezeket a falakat. Itt még nincsen ennyire előre haladott állapot, hiszen itt még csak az acélvasak vannak. Nagyon sokáig, hiszen láttam már, hogy nagyon néznek, és feszélyezem a munkásokat. Én nem akarom őket zaklatni, meg feszélyezni, igazából csak a közterületről meg szeretném nézni, hogy mi épül itt, és átadni nektek. Igazából sehol nincsen kiírva, hogy tilos videózni, meg nem is ők a főszereplői ennek, hanem maga, amit építenek. Én még a helyükben még örülnék is, hogy valaki bemutatja, hogy milyen jó dolgot építenek, és milyen jó munkát végeznek. Egyébként nekem nagyon holdbéli és idegen ez a táj, amióta felépültek ide ezek a épület monstrumok mögém, és nem tudom megszokni, bár gyerekkoromban is már szó volt róla, hogy itt a sportpálya helyett lesz egy pláza, meg egy sokkal élhetőbb városnegyed. Hát városnegyed lett, csak nem élhető, hiszen
sajnálatos módon milliós, több 100 milliós házak lesznek itt, vagy nem tudom az árát, de biztos, hogy nem nekünk épül, és ezt már számtalanszor elmondtam, hogy megfizethető lakás kellene, de hát ugye ez egy magánbefektetés. Nem tudom pontosan, hogy kinek a érdekei húzódnak meg mögötte. A lényeg az, hogy fejlődik Budapest, még nem is olyan mértékben, meg olyan módon, ahogy mi szeretnénk, úgyhogy ezt meg kell szoknunk, legalább buszkorridor lesz, ha már villamos és metró nem, és ezt is milliószor elmondtam. Úgyhogy ennyit akartam megmutatni, gyorsan végigjöttünk a Csömöri úton, még egy apró hírmorzsa maradt így a végére, ehhez viszont átmegyünk Budára. Hír, hogy legalább népszerű lett ez az új végállomás, akármennyire nem értek vele egyet. Pedig már itt sétálgatunk Vérmezőn, és a budai oldalon, és azért jöttem el ide, hiszen 2025 elején rengeteg mindent bejelentettek, hát szokás szerint nagyon sok mindent ígérgetnek, és rengeteg helyen fog fejlődni a város, múzeumokat fognak átalakítani, hoteleket, meg sorolhatnám, nagyon hosszú a lista. Akit érdekel, azoknak leteltem a leírásba a linket, hogy milyen változások lesznek idén, és ugye ezért gondoltam arra, hogy a januári hónapot arra szánom, hogy ezekről a fejlesztésekről, ami érdekes számomra, beszámolok nektek. És az egyik ilyen, amit a BKK oldalán olvastam, azon kívül, hogy a 2-es metrót akarják akadálymentesíteni, illetve az 1-es metrónál is újra szóba került, és összeült a gyűlés, valamint meg akarják csinálni a viaduktot, amiről az első videóban már beszámoltam. Azon kívül még az 56-os villamos szeretnék teljesen akadálymentesíteni, hiszen 2023 ősze óta közlekednek KAF villamosok az 56-os vonalon, viszont nem mindenhol épült meg a magas peron, ugye nagyon kevés helyen, én leginkább a Széll-Kálmán tér és Hűvösvölgy szakaszon, valamint ugye a Várker bazárnak a felújítása miatt kiépült még a Döbrentei téren. Valójában nem ez befolyásolta, hanem az, hogy megépült a Rudas gyógyfürdő nevű megálló, ami ugye a 19-es, 41-es, 56-os villamosoknak a közös megállóhelye, és hátrébb kellett helyezni a Dózsa-Győr tér irányába a Döbrentei tér megállót, és akkor már úgy építették ki, hogy ezekkel a magas peronokkal. Most viszont friss hír, hogy a további megállók is akadálymentesítést kapnak. Pontosan 8 ilyen megállóhely lesz akadálymentesítve a tervek szerint, köztük a Hűvösvölgy, a Völgy utca, akkor a Vadaskerti út, ezen kívül az Akadémia, a Szent János kórház, a Déli pályaudvar, valamint még ezek közé tartozik a Mikó utca, valamint a Dózsa-Győr tér, és opcionálisan felülvizsgálják, hogy a Krisztina tér, illetve a Budagyöngye akadálymentesíthető-e, hiszen ott nagyobb beruházásokra lesz szükség, de megkérdezzük a véleményét Babics Mihálynak. Mit gondolsz róla? Semmi válasz, de biztos örül. Szóval itt a Mikó utca is megkapja majd az akadálymentes megállókat, és ami érdekes, hogy ugye ez a Déli pályaudvar irány, és a másik irányba, már is mutatom nektek, ott van a megálló, ugye a Móricz Zsigmond körtér felé, ott megszűnik a megállóhely, és ha jól olvastam, át fog ide kerülni, ahol most én állok. Egyébként sokkal értelmesebb, hiszen itt a holdfényjelző a végén, tehát könnyebben el tudnak indulni a villamosok, mert ott is van holdfényjelző, hiszen innen a nem tudom milyen domonkos, nem tudom kimondani a nevét ennek az utcának, innen jönnek az autósok, de gondolom lesz valami forgalomtechnikai
ellenőrző jelző, vagy valami, ami beleszól itt a kereszteződés forgalmába, és ide lesz kialakítva. Ugye nem csak magas peronokat ígérnek, hanem új utasvárókat, új utastájékoztatási rendszert, úgyhogy kíváncsi leszek, és hát reméljük, hogy nem csak a peronokat csinálják meg, hanem itt a pályát is, hiszen nézzétek meg, mennyire szét van töredezve az aszfalt. Azért nem a legjobb állapotban, és szerintem nem most nyúltak hozzá utoljára. Ez várható. Szóval most ott áll meg jelenleg a villamos, pont egy kaff érkezett be, és át fog ide kerülni. Egyébként simán van olyan hosszú ez a rész, hogy befér ide a villamos, de meg is látjátok, pont ott volt a vége, és még nem érte a kereszteződésig. Ez lesz a jövő. Itt a déli pályaudvarnál ígérnek új gyalogátkelő helyet, hogy akadálymentesen elhagyható legyen a megálló. Bár nem tudom, hogy hova akarják vezetni, hiszen itt csak egy járdaszigetre megy, és onnan tovább ott az aluljáró. Tehát esélytelen, de biztos a szakemberek tudják. Összességében ennyit mutattam nektek a mai videóban, remélem tetszett, és tudtam újdonságot mondani, akár ezzel a új peronokkal, a 56-os vonalon, és hát elég szépen halad Zugló város központ is, úgyhogy ezt is legalább kipipáltuk, egy kis helyzetjelentés volt, több százan dolgoznak rajta, és én még nagyjából egy fél évet jósolok annak, hogy teljesen kész legyen, és az új buszkoridoron szálljunk fel. Úgyhogy írjátok meg a véleményeteket a kommentben, lájkoljátok a videót, hogyha tetszett, és mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, mert ez nekem fontos. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!